Ez a Juventus Rádió, benne pedig a Sztársáv. Perceken belül 3-4-8 lesz. Vendégünk Gávölgyi János, aki fontosnak tartja, hogy nyomot hagyjon maga után. De vajon mennyire hiú ember? Mennyire zavarja az idő múlása? Ennek jár most utána Sándor András kollégám. Nagyon sokszor emlegettük a könyveket, és az egyik apropó, ami miatt most itt van a Sztársávban, az a nemrég megjelent Jókedvet adj című könyv. Hát ez a sokadik a Gávölgyi könyvek sorában. Hát hogyne. Szóval, hogy mondjam, én nekem ugye, amikor nem vettek fel a főiskolára, akkor el kellett mennem valami tisztességes szakmát tanulni. Így lettem én kemigrafus fényképész. Ne kérdezze, hogy mi az, mert ma már nem is létezik, nyomdai fényképész. Tehát kapcsolatom és meg viszonyom volt a könyvekkel. Én a mai napig szeretek egy könyvet kinyitni, szeretek beleszagolni, van valami fantasztikus illata, mint a jó kenyér illata, az egy jó könyv illata. Hogyne, hogy ez nagyon jó dolog, és apósom meg azt mondta, hogy az ember hagyjon valami nyomot maga után. Na most 50 év múlva, 100 év múlva, 5 év múlva én már nem leszek, de ez engem nem érdekel, ez a része a dolognak, hogy mi lesz aztán, de marad az ember után. Azt mondják, hogy volt egy ilyen Gálvölgyi nevű buki. Ennyi öröme van az embernek, vagy ennyit a maradandóságról. Foglalkozik egyébként az idő múlásával? Én nem, az idő foglalkozik velem, tehát én a fele se foglalkoznak vele, nem. Néha azt veszem észre magamra, hogy azt figyelem, hogy megyek az utcán, vagy hogy megyek fel a lépcsőn. Tehát itt is, amikor jöttem fel, hogy lihegek-e, szuszogok-e, mondom még, tehát csak nagyon csalóka, mert én úgy érzem, hogy nagyon jó megyek, meg nagyon jó bírom a lépcsőzés, meg minden, de hát közben meg az ember megnézi a születési dátumát, meg azt, hogy most hányat írunk, akkor az ember hogy rácsodálkozik az életre, hogy ez így nagyon gyorsan szalad. Nem lihegett most, amikor jött föl? Nem, hála jó Istennek. Nem is volt olyan korszaka, amikor lihegett? Nem. De azért nem volt túlsúly, nem volt azért hirtelen fog jönni. Szóval nem, van most viccet félretéve, vagy nem is olyan vicces a dolog, de az embert megcsalják az érzéseit. Tehát én úgy érzem, hogy megálltam valahol, és akkor én nem éreztem magam ilyen jól, tehát 40 éves koromban, hogy én valahol ott állok. De hát természetesen az ember, ez egy hülye szakma, minden este tükörben nézek, meg kifestem magam, hogy szép legyek, meg aláhúzom a szememet, hogy jobban lehessen látni a színpadon, és az ember úgy megbarátkozik. Nem azt mondom, tetszem magamnak, mert ettől megőrültem, tehát amit a tokám, amit utált a világ életemben, de hát már ez van. Most toka mióta van? Nagyon-nagyon rég. Mert főiskolás voltam, nem is hallottam még plastikai sebészetről, de elképzeltem, hogy ezt úgy lehetne megoldani, hogy itt bevágni, ezt kiszedni, ezt fölhúzni, oda kötni. Hát de engem is nagyon zavar a tokám, és kérdezgettem embereket, mutattak ilyen gyakorlatokat, hogy miket kell csinálni. Nem. Mondták, hogy fogyókúra. Nem, de semmi köze, ez egy alkati dolog. Hozzá kell tennem, ha most lefogynék még 40 kilót, és akkor nagyon nagy baj lesz, akkor meg ez így, mint a nem tudom milyen állatnak, vagy a madár, vagy mi ez a ronda madár, nem tudom melyik az, amelyiknek lobog a tokája. Úgyhogy. Nem, én ezt sokszor mondtam, hogy Seregi Laci, drága a világ csoda koreográfus azt mondta, hogy hát csináltasd meg, de nem te leszel a Gálvölgyi. Nekem ilyen a fejem, hát ez van. De elfogadta ezek szerint? Nem fogadom el, mert mondom, minden nap belenézek, meg szeretném, meg hát ugye az embert még egy darabig, hát már nem sokáig fogják fotózni mondjuk, tehát címlapfotó vagy valami, és akkor én mindig elmondom, félig viccesen szeretném olyan kép lenni, hogy nagyon szép lennék, szőke, hatalmas nagy barna szemem lenne, hát tokám egyáltalán is, itt lenne egy-két ilyen marcona vonás a szám körül, és egyáltalán baromi szép legyek. És akkor múltkor meg is jelent ez a címlap, szegény kislány, aki még életében nem találkozott velem, elmondtam, de én vicceltem komolyan, ez ember ilyet nem mond, és annyira komolyan vette, hogy úgy jelent meg a címlap, hogy ide beretusáltak. Tehát az állában egy garbót. Tehát ide egy fekete garbó van, hogy ember nem hord ilyet, hogy az állára van húzva egy garbó, mert félt, hogy nem fog tetszeni a kép. De hát az embernek vannak ilyen hiúsági rohamályok, mindenkinek van egy jó képe magára. Nem sokára arról lesz szó, hogy hol van a határ a civil és a színész Gávölgyi János között. Igen érdekes kérdéseket feszegetünk majd. Maradjon a Sztársávval és a Juventus Rádióval a folytatásban is.